Egy elég különleges csali került fel itt a mai napon, első ízben. És a részleteket mutatom mindjárt, de fú, egy gyönyörű kősüllő találta meg ezt a érdekességet. Érdekes a csali is, és érdekes a felkínálás is itt a Körösön. És egy igazán termetes köves volt itt az első tettes, aki bizony pontosan itt a köveken, aki bizony ezen a Ned Jighead-en ezt a rákot lepirította. Egy gyönyörű kis kősüllő itt ebben a ormótlan melegbe. De mutatom is mindjárt közelebbről majd a csalit és a vezetést. Na meg persze ezt a gyönyörű kövest is. Na, egy fotó, aztán mehet az útjára. Lepirította a rákot. Egy elég különleges módszer, és különleges, nekem különleges, mert én ezt a módszert és ezt a műcseli kombót ez idáig én ugye nem próbáltam. Mégpedig, ez pedig a Ned Jig, ez a Ned Jighead, és ezen való Live Target Profishnek a felkínálása. Első ízben lényeg itt a jigfejünk, ami egy ilyen igazán érdekes formát takar, egy Alpha Point Mustad jigfejről van itt szó. Ugye ennek a lényege, hogy egy ilyen, hát minek is hívjam, egy ilyen lapított henger alakot ötvöz magában, és ez bizony, ahogy húzzuk a vízben, az így érkezik le ugye a vízre, és ha olyan a ajzat, akkor ez így meg tud állni az ajzaton. Belehúzunk ugye a rákunkba, akkor itt elkezd mozogni, és ugye megállásnál pedig így fog állni, és itt tökéletesen fognak ezek a csápok ezen a crawfishen mozogni. Ugye erről a kis jigfejről van szó. Van nálam most ugye 2,7, 4,2 és 6,2 grammos változat ebből a Mustad Ned formájú jigből. Megmutatom üresen is, elég ötletes a doboz is, ugye egy ilyen nyitható, oldalra nyitható dobozban kapjuk meg a fejeinket, és ugye csali nélkül ez bizony így néz ki. Alpha Point fej, az Ultra Point-tól egy még hegyesebb dologról beszélünk, egy brutál erős heggyel, de itt a lényeg bizony az ólom formában rejlik, és ez ugye az ólomforma hasára esik, és így egy elég egyedi mozgást tud kölcsönözni a felhelyezett műcsalinak, ami most első ízben ez a Live Target Crawfish volt. Mutatom is, hogy egy ilyen blisterben miről van szó, egy nagyon élethű rákforma. Ugye ebből most ez a zöld volt fönt, ami megtetszett ennek a kövesnek, de ugye ebből van 3,8 és 2,8 incses változat is. A nagy tesó bizony már egy tekintélyes rák utánzat, úgymond. Ki is veszek itt a blisterből mindjárt egyet. Tök jó blisterben kapjuk meg az egészet. Ez garantálja, ugye, hogy sérülés mentes marad a gumicsalink. Hanem érdekes itt ez a rákos sztori, ugye nekem is sokan mondták már ismerőseim, hogy például a harcsa nagyon szereti és kedveli fogyasztani hazánkban is ezeket a rákféléket, de én is tapasztaltam már a tavalyi évben, például a Tisza-tavon, hogy ezekkel a kisebb rákokkal és nimfákkal a köves bizony igazán jól lehet fogni.
de mondom, ilyen nagyobb rákokkal, meg ismerőseim mondták, hogy ténylegesen a harcsát is meg lehet csípni. Szóval itt a mai napon, itt a köves után ezeknek a trófiseknek és ennek a Alpha Point Ned jigheadnek van itt a tesztje. Megpróbálok még halat fogni itt a köves után, aztán kicsit próbálok majd peca közben még itt a vezetésről is mondani egy pár szót. Na de menjen is a peca, aztán én is próbálom még ki ezt a módszert. Itt a módszer lelke, ugye ahogy mondtam is, ebben a jigben van, meg persze a plastikban is. A lényeg ennél is, hogy ugye bedobjátok, és ugye bedobás után ez megáll ugye az ajzaton, és az ajzaton ilyen lassú, csukló mozdulatokkal, hogyha nem akadtok be a kőbe, akkor elkezditek ugye mozgatni. Előttem egy nagyon köves pálya van, ugye? Igazán szórt kővel ellátott rész az itt a kifolyónál, itt a Horthy vízműnél. De itt a lényeg, tényleg lassan az ajzatról egy élő rákot utánozva, úgymond kell ezt a csalit ilyen csukló mozdulatokkal a Ned jig fejnek köszönhetően ugye mozgatni. És ugye ahogy az ollók meg ugye a test mozog itt a Nednek hála, ugye úgy találja meg a, hát jobb esetben a köves vagy a süllő harcsa ezt a csalit, de én kicsit inkább úgy gondolok rá erre, mint a tantára. Mert a tanta is egy olyan Jolly Joker, amivel relatíve mindent is meg lehet fogni, ugye? A tanta is egy olyan csali, ugye az arzenálban. És egy kicsit a rák is szerintem erről szól, mert azért itt sok halfaj van, ami ezt a úgymond élőlényt szereti fogyasztani. Ez kicsit olyan, mint a gép talán. Ugye mostanában az is egy szaporulatnak örvendő, hát jóság, mondjuk így. De mondom, itt a rák is, ami van a folyóinkban, azt is igazán sok hal szeret úgymond fogyasztani. Elég alacsony itt a víz most itt a Körösön. Ebből kell kihozni, amit ki lehet. És ugye ahogy leért, ugye ott a kövek mellett, ugye úgy kell elképzelni itt a dolgot, hogy a kövek mellett, ugye ahol ez megáll, akkor ugye ennek a jignek hála, ugye a Ned jignek hála ugye fejre áll, és utána pedig tényleg ilyen kis csukló mozdulatokkal megiramodik, és akkor meg ugye az élethű mozgást lehet ezzel úgymond felvenni és utánozni. Tényleg ilyen, hát már mint a sodortatás és a görgetés folyamán, csak ugye ez is egy alternatíva ezekhez a élethű plasztikokhoz és rákokhoz. Tényleg itt a cseburaskás megoldás mellett ugye most már ugye rendelkezésre áll ez a Ned jig is. Én is szeretem kipróbálni itt az újdonságokat, ugye. Mindig tanul az ember, én azt mondom. És tényleg, hogy tanul az ember, és megismer újdonságokat, és így lehet beletalálni igazából helyeknek a adulászaiba, vagy működő dolgaiba. De érdemes adott vizeken mindig kipróbálni ilyen extra műcsalikat is. Nem mindig egyfajtát, ami egyszer működött. Mert tényleg ez a Körös is, azt kell mondjam, hogy eddig azt mondom, hogy ez a legkiismerhetetlenebb víz számomra, ahol így eddig partról jártam, meg horgáztam. Egy nagyon változatos és nagyon változékony víz, pergetés gyanánt. Tényleg nem volt még kettő egyforma nap
én azt mondom róla. És 2 egyforma pergetőnap nem volt még itt a Körösön. Hogy valamire azt mondjam, hogy 2 nap ugyanaz működött. Egy nagyon-nagyon változatos és izgalmas pergető terület ez számomra. Ugye ott még a sodorvonal alatt szerintem még ezt a 4,2 grammot valamennyire le lehet rakni, de már koppant is. Csak eléggé szórtköves meg akadós itt a sztori. Ugye az egy kicsit gátja a dolognak. Kíváncsi vagyok, hogy egy rendes süci vagy valami más halfaj felveszi-e még itt a neden ezt a rákot. Annak brutál élethű, ez a Live Target, ugye Crawfish is. Ugye eddig azt mondom, hogy az összes Live Target csali tényleg ugye hű a nevéhez, ugye a Live Targethez, ugye az élethű táplálék a limitációhoz. Szépen kopog az ajzaton, és mondom, leér, és akkor ugye húzunk rajta egyet, vagy csuklóba emelünk rajta egyet, és ugye így lehet itt mozgatni ezt a kisebb Crawfisht. Lehet, hogy ahogy jön majd az este, megpróbálom még a nagy tesót is, aztán hát, ha valami bajszi felveszi. Hát mondom, sok ismerősöm mondta, hogy például a harcsát, mikor otthon ugye pucolta, ugye tele volt a gyomra rákkal. Erről is hallottam már infókat. Meg valaki régen még csalizott is ugye a rákkal. Szóval nem új keleti dolog ez. Erről is ugye azt kell tudni, hogy ez nem új keleti dolog, de annyira nem is köztudott csali, meg annyira nem is mindennapos csali ez. Tényleg egy kis extra itt a plastikok között ez a rák. Bár ugye sokan sügérre, fekete sügérre a különböző imitációkat szeretik meg kedvelik használni. Na hát ez is. Szerintem fekára is egy jó alternatíva lehet, ugye? Mert tényleg nagyon részlet kidolgozott ez a Live Target Crawfish. Közben itt 2 akadó között valami megcsípte. Nagyon köves ugye ez a rész, ugye az alacsony víz miatt, ugye még majdnem azt mondom, hogy sok is a 4 gram. És a 4 gram nagyon megakad itt a kövek között. No, próbálkozok még, aztán ha lesz valami, jövök a részletekkel. Hát, ha még egy pár hal itt a fényváltás előtt horog végre tud kerülni.